Még csak 8 óra telt el a versenyből, és már kaptunk egy telefont, hogy soron kívüli mérlegelést kér a Szundi Bundi csapata, mert egy 15 kilónál nagyobb halat fogtak, úgyhogy még az is elképzelhető, hogy a versenyünk történetének legnagyobb halát fogták, meg ezért vagyunk itt, hogy azt lemérlegeljük és utána járjuk. Na most mindjárt ki fog derülni, hogy megfogták a fiúk a verseny történetének eddigi, bocsánat, legnagyobb halát. Íme.